Hajdú Péter szerint korábban mindkét gyereke szellemet látott. Bár a műsorvezető ebben a témában szkeptikusnak tartja magát, hogy kisfia megnyugodjon, egy tájtos segítségét kérte. Kovács Magyar András 20 éve foglalkozik szellemjelenségekkel. Szerintem minden gyerek láthat paranormális jelenségeket, aminek az okát rezgésszámokkal magyarázza. Félek, ott egy bácsi, mondom, hol? Ott kint. Mondom, nincs ott senki, gyere, felemellek ki. Nem látod? Hátborzongató pillanatokat élt át Hajdú Péter, amikor kiderült, kisfia lát valakit a zárt kertjükben, akit ők nem. Éppen itt a stúdióban dolgoztam, ami elég közel van az otthonunkhoz, és hív az Esztő, gyere haza, azonnal, mert a Domika nagyon fél. De mondom, mitől fél? Hát fél a bácsitól a kertben. De mondom, ki a kertész, hogy ki ment be? Azt mondja, nem, mert ez a baj, hogy senki nincs ott, de ő fél tőle. A műsorvezető azonnal hazament és próbálta megnyugtatni a kisfiát, aki szorongott és nem tudta feldolgozni a látottakat. Péter végül Kovács Magyar András segítségét kérte, aki már 20 éve foglalkozik szellemjelenségekkel. Azt tudom mondani, hogy szinte minden gyerek látja a szellemvilágot. Sőt, életük kezdetén természetesebb nekik a szellemvilág, mint a földi valóság. Aztán egy időben nem tudnak különbséget tenni a szellemi dolgok és a földi dolgok között, és van, amikor 2,5, 3-4 éves korban már a fizikai valóság válik dominánsá. Akikkel ők meg tudják beszélni ezeket a dolgokat, általában a nagyszülők, a nagyapa vagy a nagymama. Mert az idősebb emberek megint kapcsolatba kerülnek ezekkel a finom mezőkkel, ezekkel a misztikus mezőkkel. Villamosmérnökként így magyarázza a jelenséget. A felnőttek rezgésszáma 10 Hz, míg a kisgyerekek rezgésszáma csupán 4-5. Az asztrálvilág 3-4 Hz körül van, így a kisgyerekek szerinte ebbe még beleláthatnak. Van, aki a gyerekszobájába játszik ezekkel a szellemekkel, van, akik az óvodában tapasztalnak ilyet, van, akik lefekvés után elmondják, hogy bejött egy bácsi vagy egy néni. Szemüveges kisfiú tapadt rám. Olyan volt, mintha jönne mögöttem valaki, de nem jött mögöttem senki, és valószínűleg egy szellem volt az. Csak nem 10 éve mutattuk be a fókuszban Rékát, aki azt mondta, testvérével gyerekkoruk óta látják a szellemeket. Nem tudom mióta, de elég régóta látom őket. Sokszor segítenek, akár második osztályban is segítettek egy dolgozatban. Mind a két kisebbik lánynál előfordult, hogy buszon utazva, vagy a városban járva kelve, hangosan mondták, hogy kihez van szellem kötődve. Egy idős bácsi volt, 3 szellem. Nehéz megítélni, hogy mit láthatnak a gyerekek, hogy ez valóság vagy csak a képzelet szüleménye. Elnéztem, utána visszanéztem, és már ott volt. Németh Kristóf nem kételkedett a fiában, amikor azt mondta neki, hogy meglátogatta a nagypapája szelleme. Lebegett. Lebegni tudott apukám? Repült? Vagy lebegett? Lebegett, meg repült is. Nincs okom kételkedni abban, hogy ez ne volna igaz bizonyos értelemben, független attól, hogy én szerintem nem biztos, hogy pont így működik a világ. A szigeti lányok azt mondják, a szellemektől nem kell félni, hiszen ugyanolyanok, mint az emberek. Csak halványabbak, nem olyan élénk a színük. A szakember szerint, ha a gyerek azt mondja, hogy szellemet lát, nem szabad megijedni. A kolléganőm azzal keresett meg, beadta a gyereket az óvodába, és soha nem tudott aludni. És megkérdezték, hogy miért nem alszol, és mondja, hogy zavarnak, nem hagyják, hogy aludjak kik. És akkor kiderült, hogy van egy néni meg egy bácsi az óvodában. Egy olyan néni bácsi, akit az óvónéni nem is ismert, hiszen szellemnéni és szellembácsi volt. És ezt kellett megoldanunk. És a csattanója a dolognak, hogy nem csak azt oldottuk meg, hogy tudjon utána aludni a gyermek, hanem minden kisgyerek követte a Krisztiánt, mert tudta, hogy körülötte egy jó 6 méteres körzetbe béke és nyugalom van, ahová a szellemek nem mennek. A tátos megtisztította Hajdú Péterék kertjét is. Megcsinálta a szertartást, elment,
És mondom, hogy Domika, ott a bácsi? Nincs. Mondom, ezek megdumálták. De azóta soha többet nem mondta, hogy lenne ott bácsi. Soha. A műsorvezető szkeptikusnak vallja magát ilyen téren, nem hisz a szellemvándorlásokban. Ennek ellenére megmagyarázhatatlannak tartja, ami most a fiával, korábban pedig a kislányával is megtörtént. A noncsi lányomnál volt egy hasonló szituáció, ő bent a lakásban nézett mindig egy bizonyos sarkot, és mindig mosolygott meg. És mi is mondja, hogy aranyos a néni. Tehát ő nem félt, hanem hogy aranyos egy néni. Nincs ott néni. De ott a néni. Ekkor is András segített nekik elengedni az állítólagos szellemet.